Sziasztok, üdvözlök mindenkit, új szőlőskertek rész fog következni, nagyon érdekes, 450 fajta van egy egészen pici területen, szinte 40-50 centibe van ültetve a szőlő, rengeteg új fajta van Janónál, úgyhogy nézzétek meg, de előtte szeretném megköszönni a csatornámra előfizetőknek, hogy csatlakoztak, támogatták a csatornámat. Fogok ajándékoltványokat kisorsolni nekik, vesszőket. Nagyon jó fajták lesznek, Prima Ukrajna csemete, Rozmus csemete, és egy-két érdekes vessző. Úgyhogy figyeljétek majd a következő videókat, most pedig nézzük, mi volt nyáron Janónál. Ja, menjünk a Janóhoz. Hova üljek? Ide előre, gyere! Én ülök az anyós ülésben. A jogosítványod? Érvényes. Akkor bekötöm magam azért. Minden kezdődik. Ezt nézzétek, ez brutális lesz. A falon is. Minden. Hello. Ahoy, Ja Miki. som Jano, ročník. Itt vagyunk Janónál. Rodinka tam. Ott a család. Ciao. Hello. Jöttünk Janóhoz, kóstolója. Úgyhogy most több mint mi? 450 fajta szőlője van neki. Že pestujem na hlavu, povedz, Ő vysvetli. ilyen fejekre Po každej jedna termesztő, odroda. úgyhogy Hogy? Ilyen ilyen közel vannak egymáshoz, és ilyen 3-4, ilyen régi termesztési. Hogy Je csináljuk? pritiahnutý banana z tohto, lebo chceme aj pritiahnutý koreň Ez niektorých. most buktatva van csak. Hneď itt egy jednoročný banán. veľký De chcú így niekedy. van, így most menne. Takže azália, neviem, či chutnal azáliu. Azáliát kóstoltad ma? Nem. Nie? Azália. Taká vďačná, veľa rodí aj Hú, de szép. sladké. dosť. Hú, jó. Tebe, Megkóstolom én is. Azaliát nem, Azariát ismerem. Igen. Őt nálunk jobban Aj szeretik, tu mint a sú krajšie, szőlőt. akože, aj tu je krajšie. No možno, že Én azt také, hiszem autót adtam, nekem is volt. také Na, stáva farby. Také farby. Janó, Nagyon meg. édes. De milyen szép színe van. Nagyon édes, igen. Ez ukrán? Az Azari? Minulý rok som tu zabudol posliekať, tak chytila termosporu. Zo Aha. starého No, to je dreva vypustila rovno tiež Úgyhogy hrozno. megfagyott Zo neki, starého és most- dreva. Aha. Most azt mondja, hogy innen jött nekik egy most. Nem volt fagyva neki, de... Zo starého, aj tak vyhodila. Ukrán? No, ukrajinské. Mi a neve? Azália. Azália. To je stará odroda, ale taká vďačná, by som povedal. Ale je také sladký teraz. Persze. Teraz je Banánát. sladký ako med. 30 km. No, 30 km. ale máš taký prezretý až. Mám. Nagyon Počkaj. belelév, no. Taký, počkaj, toto není ono. To nie je Počkaj, úsmeva. toto není ono. Už veľmi sladký prezretý. V záhrade mám zelenší. Nagyon édes. Tu je veľmi sladký. A mám rád také karamelové chute, keď mám. Taký až presladený. De finom. Toho Ez mám ma rád, túl takto nagyon prezrieť. Banánász. No, Hú, de finom. Én ennyire nem szól, nem fog Ez olyan hagyni. szinte mazsolás karamellíze van. Hú, de finom volt. dobre. Úgy látszik, ő nagyon felhagyta sokáig a tőkén a banánászt, Ő és nagyon. neki nem ment el az íze. Nem, csak ilyen megaszalódik. Ja. Fú, na majd ezt nézzétek meg, milyen sűrű van ütötte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tőke van ezen a 3-4 méteren. Julián. Taký pekný je celkom teraz. És miért ütet ilyen sűrűn, kérdezni meg tőle. Julián. Prečo sa ideš takto husto? Lebo chcem mať na malom priestore veľa. To znamená, že na hlavu a 2-3 metre zeleného hore. A to stačí. Júlia. Nagyon kis helyen, Aha. sokat akar. Ktorú? Dám nejakú? Jó, dobre. Jobb, mint a Preobrazsenya. No. Čo som És fönn meg elengedi a... Solomia, tu je mango nasadené, ale to ešte nič nedalo, to iba teraz som nasadil. Solomia, No. už je celkom Išli tiež solomia.
Nagyon prezretý. finom a kismis szalomia. Vynikajúce. Most, én most ültettem Veľmi az sladké. idén. Aha, druhá úroda hore ešte sa robí. Solomia, kismis. Kismis, solomia. Nincs benne mag. Dobre svieti. Nagyon jó lesz. Veľmi sladký. Tu boli ešte dva veľké srapce, už sa zjedli, dačo aj musíme jesť. No. Kismis szalomia. Zase nemôžem baviť s tobou. Ropogós. Ennyi muskotáj. Veľmi sladká, naozaj. Ez biztos pisszankának a fajtája. Toto je... Zagorúko si mi sa zdá. Geliodor. Geliodor. Taký. Ő azért tud nagyfürtöt. Ő nagyfürtöt hagyott a Geliodoron élni. Ja už nahám tak prezrieť, ja ho mám rád taký sladký veľmi. Taký ako... Tiež... Öntözi? Tu je aj Igen, taký. öntözi sokat. Öntözi, ja. Môže aj z týchto sladkých tuto. Ő neki fel van hordva ilyen. To bude ako cukor. Do novembra normálne ho návam, ako cukor je vtedy. Mondja, novemberi megkenték. Tényleg? No. Vydrží, len niektorý sa stiahne, ale nie všetky. Napríklad vynikajúca je, tu sa ešte šelkúčik, ale ešte farebnie, Lankrusser a tak ďalej nasadené. Nekem is van ott, de ugyanilyen. Szerintem nem látszol. Je šelkúčik pred Nagyon rokom késő. zasadený. Arra 29. Tu je aj Lankrusser, všeličo možné, ale tu je Halloween, ale iba jeden mi vyhodil. Jó. Tak poďme na to. To som nahal na koštovku. Už aj spadlo. Dáme aj takto. Nálam a napi égésre érzékeny nagyon a Halloween. No, kľudne. Aj tu mi spadlo jedno do košíka. Jó. Si daj aj ty, manželka. Jó. Ten si stiahne. Nagyon ropogós, mi? És édes is. Gyümölcsös. Van két tőkém, majd megmosuk, hogy Látom, indián banán is van neki. van ilyen. Nem beteg? Nem betegszik neki. Tu je to dobre. Ez olyan, ezek. V záhrade je už trošku pernospor, ale postrika sa a teraz už aj Vannak egy nestriekam. kis pernoszpolya, hogy te. Pri stene tak nechytí pernospora mutuľatka. Môže sa hustejšie. Tu dávam, Itt a fal mellett a pernoszpolya. To keď mi zarodí aj Land Cruiser alebo Avatar a ďalej, čo tu mám Lamborghini, tak to bude najkrajšie. Aj, Afrodita. Micsoda? Afrodita. Azt kóstoltad, no. Vynikajúca, krásne strapce. Tá do novembra nechytí nič. Kľudne, Az egész novemberig Nepokázza. tőkén lehet szártani. nemekne, Kíváncsölködnek. je stále tvrdá, krásna. Aha, aj tuto je na zemi, už aha, presládla, nech vyskúša presládlu. A takáto bude aj do novembra, ešte bude sladšia. Ugyanilyen kemény lesz, de komoly. Mondtam otthon. Aha. Ilyen Vynikajúca. ropogós. Stále. Nagyon jó. Nestráti po 2 mesiace, lebo bezsemenné veľakrát stratia. Buď sa stiahnu, alebo zmeknú, alebo sú plné vody. Aha. Toto je stále to isté. Ešte viac Mint ha sladké. érteném, úgy bólogatok, hogy aha. Most én eszek, fordíts te, most én eszek. Na. Vynikajúca. Mondom itt, hogy aha, mint ha értenék valamit. Most sok bogyó. De az a lényeg, Ez, hogy csak, ennek... ez ugyanilyen, nem Sú asszalódik. krásne, ha. Nem Všadiaľ ragadhat sú. még. Všadiaľ sú. Ugyanilyen ha. marad. És egy november. Všadiaľ. De tényleg tavaly ilyen volt nekem. Ešte aj tu na zemi je vlastne natiahnutá. Ja, Taký koreň. át van vezetve a földön. Micsoda? Citrom. Cárkucký. Cárkucki. Citrón. Citrom. Citrónový muškát. Citrom cárkucki. Nové mi vyhodil. Zvláštne také iné. Hú, de finom. Lebo citrónový mu vysvetlí, že nie je. A praská. A je skorší, len trpí veľmi choroby. Tento citrón cárkucký je neskôr o 2 týždne, Későbbi, mint a másik ale má ten citrom. citrónový taký potôr. És ez Lassú. nem rothat. Ez ilyen marad. A odolný je. Keményebb a bogyója. Hej, citrón cárkucký. Még soha nem hallottam erről. Ratatouille. Ratatouille. Itt is Tu van. je už Igen, ez žltý. tőle van. Cotton candy, de itt jobban be van érve, mi? Tu sú také krajšie, alebo tu je pekný. Aha, aj tu. Á, Jobban beérik, mert Várnal van neki, de különben Tehát tőle van. 2 éve Vzadu ott. tá. Úgyhogy ú, de finom. Ú, na Lebo itt teraz aztán, začal v tomto týždni. itt aztán karamellíze van. igen. Olyan lesz. Tu sú, aj tu sú aj strapce.
Jó kis cotton candy, mi? Szerintem, és néha Beauty. ott is sincs neki semmi baj. A Night Beauty, az is nagyon jó. Night Beauty. Jedol? Az is nagyon finom. Valahol vettem egyszer áruházba. Night Duty. Aj staga zožral mi tu zo 4 strapce. To čierne, skúsi niekto to čierne. Jo, Bude jo. viac zozreté. Veľa strapcov a veľké strapce má. Takto, aha, tuto môžem aj tento krajší dať. Magnékli. Takto. Tento. Night Duty. Začína dostávať. Kezd éredni. Tu De még kell neki, még nem ér. Tu je Grand Prix, ale keď má veľa, nemá až také červené, ale v záhrade mám celkom červené. Ale dáme červenú. Itt is nem Ale érik, de vele teljesen ilyen pirosabb, de, Itt még nem piros. de igen. De ilyen kicsike, ugyanolyan, mint az Grand Prix. enyém ilyen. Ah, ez a Csernikovnak a... Výborné. Itt is. Aj tu. Az itt is A v záhrade mu jó. dám ešte sladší. De bemadal. Červený sladší bude v záhrade. Bude ešte lepší. Dám mu aj tam Grand Prix potom. Van ott a bent a kertbe is. Az édesek jobban Tudtak be van egy- érdve. Zaujímavé. Szerintem ez a japán fajta. Toto je Japonska, čínska nie? To fajta. Čínska. To sa volá Csinszka. Kínai fajta. Black Hammer. Hammer. Black. Black Hammer. Black Hammer. No. Niekde šamer vravia, taká zvláštna chuť. No, Miki, ez a csörő. No, magnék. Ó, de finom. Poď. Toto je zaujímavé. Van benne mag. Van. Na ez aztán, Hammer. Ez van nekem, csak mi nem tegy. ez milyen ízbomba volt. Neostalo mi veľa, lebo aj vták mi prišiel, neskoro som zbadal. Ne, de Sokan. ilyen fürtöket. Čo mi ostalo? Ez már lehettétek. Musel som rýchlo dať sáčok, lebo mi Szegény zožral musel ešte poločervené. Megette a csavar még. Ez Ha ennek olyan... értem. A žral mi De všetko. Black Hammer, ez egy jó. Zaujímavé, no. Labruszkás íze van picit, Nagyon finom. de nagyon jó az állaga is. Ešte aj tu je strapedzinák. Ten Black, som tiež zbadal. Black Hammer. Môžeme dať aj von. Ilyen nincs nálunk, én még nem találtam senkinek. Čína by to mala byť. Kínai. Čína. Kínai Black Nem japán, Hammer. hanem Toto kínai. je Black Beat. Tam som mal aj gorby, ale gorby mi nezarobilo. To malo chuť liči, len Az a nehodilo mi licsi tam. így, az a gorbi. Tu. Amit Ale Erdő na druhý is rok mondta, bude hogy už Igen. sám. az azt Melyik a most- Gorbi? De nincs neki most, nem Ja, de van. dobott fürtöt neki. Nem talán. Ez meg a Taká zvláštna chuť. Black Beat. To je Black Beat, áno. A Black ale Beat taký is. čierny nájdeme. Igen. A Blackbeat is hasonló, ilyen. Ale takto sa, Black Beat sa vždy je takto. Azt így meg kell hámozni. To sa musí dať dole šupka, lebo šupka mení chuť Black Beatu. Azt le kell On má venni. exotické chute, keď ho ošúpeš sa. Exotikus. A lebo ízei šupka lesznek mení neki. chuť. Black Beat sa tak má jesť. Megváltoztassa Takto, héja vytlačiť. az ízét neki. Így Úgyhogy le kell, kóstolja meg. így le kell héjat venni, Daj si ty čiernu. megkóstolom én is, mert azt mondja, hogy így mos. A Így bude kell- zvyšovať chuť Fú, každý de finom. mesiac. Bez šupky. Lebo niektoré majú hrubú šupku a trpku a tá mení Nagyon- chuť. Igen, nagyon A japánok eszik így, hogy így kinyomják Japán. a, Igen. Ez kinyom, japán. kinyomják a héjából. Jó, csak sok a mag benne. Hát van benne jó, de milyen érdekes állag van, meg milyen jó finom íze van ilyen. Tu viac menej japonci. Gyümölcs mix, gyümölcs koktél. Nekem ide kivitt hang. Bude aj iné odrody potom. De van, aki azt is szűr. Čorný voron, neviem, ešte nemá takú chuť, ako by som si predstavil. Nevyzerá zle. Voron. Voron ako krásne také. Len malo by mať chuť moruše, ale ešte neviem, či má. Morsa. Ez a Fireplace. Fireplace. Tudod, mi ad, Miki? Tudom. Olyan ízek, ilyen. Tényleg kicsit Má fajper. nejakú chuť. Ešte mu dá čo chýba, čo? Dixon mi konečne hodil Ja. celkom pekné. Nie, to Dixon, stará odroda, ale Dixon, az jó. pekný. Pekný je teraz. Milyen nagy bogyós. Robím si svoju zeminu, to znamená saját 30-ročný kompost ako hnoj. Ja ezt láttam, hogy neki olyan jó, érdekes Ja föld. nepestujem nič a nekupujem, to je 30-ročný hnoj 30 a v tom pestujem všetky 30 sadenice. éves átéltő, hagyja is abba. Nedávam nejaké hormóny, nič. Semmi. Iba tak ako je v tom 30-ročnom hnoji, Čak tak abba je aj beesol, 2-3 roky beesol. a proste v tom ide. Aj v malých čerpníkoch, toto je minuloročné. Ale za prerasy, keď niečo zomrie, že nepoliem, tak nepoliem. Ale tu si robím, a toto sú moje ako z Ukrajiny, také ako, tam je Javelin, krásna roza, také čo ešte na druhý rok budem
sadiť. Ott, amit most beszélsz, Také lepšie odrody. Ezek az idei? Ako Javelin a neviem, Alex, Kismis, nové a tak ďalej. Vele. És ezekkel mi lesz? Nové odrody. Ültetik. Elküldi postán? Vagy A tu je magának? ako v riadku. Ja To stadiaľ posielaš aj poštou, nie? Áno, Týmto? vyberiem z riadku, majú takto korene, dám do, ako Číňania robia, alebo týchto som videl Japoncov, stiahnem si viacej odrezkov, zatiahnem, označím a že iba pichnem za Igen, korene. úgy kínaiak, mert japanok A viberem, szoktak akkor chcem. csinálni, hogy ötösivel, hatossal van összegumizza, vagy össze izéli, köti a veszőköt, és úgy teszi be egy módot. Ja, úgy, és akkor úgy gyökereszt. Tu som si dal bielu Lady, napríklad No, belül. Lamborghini, Shine Muscat, japonský nový. Az jó a Shine Muscat. Shine Muscat bude výborný. Mind a földjét, mind a számóc olyan alakja van. Dobrá je taká chrumkavá, jahodoparadajka. Mint a műanyagból lenne. A dobrá je na chleba, tak na krajte sladučké. Takže Aha. to tiež a hnoj s pilinou premiešam, Úgyhogy ez a földkeverék van neki, Az obré- még fűrészpolya. Aha. Keverék, ono to És nadýcha a v tom lepšie korene idú. Úgy lazán. Všetko ide v tom. úgyhogy fűrészpolya lazítsa a testet. Nemusím földkeverést. v tejto vate, bo vata zase mi tu zvykne na zimu vo vate niekedy nepúšťať korene a zvykne natiahnuť vodu a vymrzne mi to v tom. Takže robím Ne, iba... amit a penyicska, ez a Gyapot, üveggyapot, aha. vagy milyen nem üveggyapot, ez a tőzeggyapot, Igen. amit használ, úgyhogy ő ezt nem használja, ezt a földkeveréket használja. Az is jó, hogyha Fűrészpolya össze- jó laza, abba is gyökeresed Každý is. skúša inak. Nagyon Ja tartsanak. prírodnú, to je príroda. A zistil som, že napríklad Ja. v októbri, povedz mu, keď sa mi nejaká rastlina nepáči, celý krik predám niekomu za pár eur. Hogyha ilyen nagy is ilyen izébe van, V záhrade vyberem. nem tetszik neki, ő kiveszi 2 éveset, is Vyberem. eladja, és akkor teszi A érte otresky, čo mám z vrchu, Už, hogy pichnem sem v októbri. Normálne hogy pichnem októberben 4-5. beteszi ide. Csak leszúrja veszőt, Pusztít aha, korene. és kész. Tavasszal kész. To je popcorn. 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 Kóstoljunk Vége popcorn. megnézzük, hogy mi az igazságot. Popcorn nem. Už sme dačo jedli z neho, ale Na, teraz itt a- začal dozrievať. Itt a popcorn, én is. Môžeme takú lepšiu bohu. Azért tud nagy bogyót is, nézd meg. Popcorn. Minulý rok som sadil. Na, kóstoljunk popcorn. Má? Muskotál. Nejaké menšie ti dám, či De väčšie? kell kis édesség neki. De nagyon jó lesz. Van egy ilyen narancsos. Igen. Nálunk van ez a narancsízű olyan fajta. Naozaj dostáva. Hasonló az íze. Popcorn. Jó lesz, szerintem. Tieto boli minulý rok vysadené. Jövőre jó. Ez tavaly Még látom, nem vagy Ez a elájulva a Nem. popcorntól. Én nem. Pedig ez most az egyik sztár Igen? fajta. Na. Hát, hogy még érezni kell neki. Na Elég hlavu ellenálló pestované. voltak. Na hlavu pestované a vždy na Úgyhogy 3-4 feje. puky Ő a kiengedi egy fejet, igaz, egy fejből hagy Aj, tu je to. olyan 4-et, na 2 puky. ez az Eliza nem tőle. To som teraz sadil. Valami ilyen. Ale napríklad Hát aj jó a főd. popcorn bol pristrihnutý na 3 puky a vyrazila mala aj strapce. Onnan lentről egy 3 hajtás. Že na 3 puky bolo staré drevo. És hogy fogja ezt, hogy metszi Halom majd? rügye, Hogy metszi ezt le tavasszal? Mert, ugyanúgy. mert nem csinál majd kart. Akkor Mert nincs to- helye. Ako to zreješ? 3 puky. Potom, 3 puky a potom, dobra lenekaš na všetkých. hej, napríklad nahám 3 výhony, maximálne 3 výhony, po 3-4 puky. Maximum 3 hajtást hagy, 2-3 rügyet. Rövidre 2-3. Igen, Akkor nem. És megint. A tak povedz, že tie, čo majú problém vyháňať na 3-4 pukoch, tak tie dám na 6. Jaj, Šesť. vannak olyan fajtok, ami hosszabb. Nehogy, hosszabb igen, van nem terem, terem a röviden, de akkor Na ő, 6-8. 6 rügye van. mint ezek A dám a... zase, a zo 6-8 jasne, že vyhodí pod 3, to máš 18 pukov. Ale po 10 centí každý vidí, kde je strapec a odlomí, vylomí ten. 3-4, az A már tak vylomí 10-12 človek. van neki, és abból ma válogat. Igen. Povylámuje sa na Jó ötlet. 3-4. És ilyen sűrű. Ő se arra megy, hogy eladjon termés, szőlőtermés. Krasavčík dal. Kraszavcsik. Krászávcsik jöhet, az nagyon fin. Minulý rok iba vysadený. Minulý Tavaly rok. szintén tavaly ültette. Tu je aj v tieni, takže És még alanyékban is van. krasavčík. Piszanka. Aj tu je na zemi, aj tu je ešte a celkom na zemi. Takže vyzerá na odolnú odrodu. Jó az íze. Ja nechcem. Máš? Vyskúšaš dneprovský suvenír, čo som Finom. nahal. A popcorn jobb. Dobre, tak poď. Dobre.
Dneprovský suvenír. To nahal 2 strapy, nikomu som nedával. Dneprovský suvenír. Dneprovský suvenír hagyom nekünk kóstolót, úgyhogy hagyom. Senkinek nem adott. 2 strapce sú tam. Olyan jó. Také dobré. Gyönyörű, nagyon hosszú. Aj tu je. Tényleg olyan, mint a szuvenír, csak 3 akkora bogyó. No. Môžeme? Aj tu mi odpadol, tak tento môžeš. Mi odpadol aj tu. Várj. Nejako sa mi to Én stalo. kóstolom. Asi som zalomil. A ďalej. A fő... Nevadí. Stalo sa. A főre Jeme. ment. De édes. Jeme. Figyelj, mi a ropogó. Dobrý je? Egy mag benne. Dneprovský suvenír. De jó. Ropogós, de mézédes, nem muskotás, hanem Nem. ilyen harmonikus ízom, nem? Kis ízű, de Dobrý je? Dobrý. Vyskúšam aj ja. Na, Ako dobre. Ten Jó. ostane, že? Ten ostane. jó, de proszki szuvenír. 400 fajtája van? ez a nakka kalugina gyönyörű, ez is, még ez talán szebb, mint az. Ja, ez még brutálisabb. Vyber nejakú krajinu. Ó, pont ez a kezemben. Na? Nem kell. Tele vagyok. Mám ja? Ja, te. Ezt most tokkal jedol dneska. Sladká už je. No. Krumkavé. Hogy édes, ropogós ez is. Jó. Kóstold. Fő. Ez a fő érdekes. Ez a fő érdekesség, hogy Hogy itt nézd. nézd, hogy Fönn, így elmegy, így a labirintusba. Povedz mu, že veľa z nich je iba 50 centire van ültetve a szőlő. A legtöbb 2-3 éves tőkék, mindig, ami nem tetszik neki, akkor cserél. Mindig Kegyetlen. Na, akinek nincs helye, az 50 centibe is berakhatja, csak ne hagyja annyira besűrűsödni. Igen. De neki nem vastagodik meg annyira a hajtás. Érdekes, ha én 3 hajtás hagynék rajta, ilyen vastag lenne. De neki nem. To je parfum starého Zagalovka. Parfum, ale Parfum. Régi Zagalovka. parfüm, de nem Csoma a kis szörnyécske. parfüm, Ja, hanem nem a a... magas, az agorókonak a parfüm. Az egyik legfinomabb szőlő. Tényleg? Ezt kóstold meg, mert ez nálam még nem érett, de ez nagyon bomba. Az jó lesz. A Milankótól is jobb nekem. Tu je Melyik? Még a Milankótól. muškat krustinka. Még nem jön ki annyira. Muškat krustinka. Na, az is komoly. To bude Ez a táto alebo táto, neviem, ktorá bude lepšia. Royal Že Muscat, vagy ktorá nem? bude, Muskat, hostinka. alebo táto je červenšia. Že by toto vyskúšal. Ropogós muskat. hogy- Celkom dobrý. Hamur. Tényleg ropog. Hopogom. De nem muskotás. Most nem a muskat. Či nemá tak. Aha. Kišmiš džin jedol? Džin je dobrý Džin? teraz. Kismis gin, Az jó. az így a veredván rózsaszínes. Taký citrónový. Ahogy tulaján cittanéző. Neki melyik a kedvenceked? To je most najradšej. Kutyó. Najlepšie, čo je pre mňa na Grand Prix, Grand- Abažúr. Abazsúr. Muskotás. Dáme tam sikerült az Abažúr, old- tam potom. Nem sikerült az oltó. Veľmi pekný Albatros. Albatros, az To je peknej farby, to sa mi veľmi páči. kimersződő. Arbatos. Také farby dostáva dobre. Farebne sa mi páči, Nagyon lepšie szép povedať. színű. Keby som, a nepraska zatiaľ. Ú, de szép. Aha. És nem is. Albatros. Az igen. Krásne Gyönyörű, niečo. nézd meg. Milyen színe van? szép. Albatrosz. Albatros. Tu som mal špaka originál. Nagyon be van sűrítve. ez Katalónia si jedol, Je. nie? Féntka. De Katalónia. A je to dobrá čerešňová teraz. Mala si, hej? Reliens, ez is finom amúgy. Reliens. No, vynikajú. Nagyon jó, amerikai. To som dal aj Milanovi Reliens. Ja. Mm. No, Reliens. Ú, de jó. Tu mám ja klon iný, Nagyon lebo ten, finom. čo predávajú tu, tak toto mi doniesol jeden z Ameriky. Originál, lebo ten, čo predávali, bol taký maličký. A tento je väčší. Ez az amerikai fajtákból az egyik legfinomabb a Reliens. Jaj. De tudod, Amerikóból hoztak neki a izét, a veszőt, mert igen? Ten, čo minden predávajú volt, ez tu, je iný. nem volt Aha. neki eredeti, úgyhogy eredeti Amerikai. Na, ez Tu je teljesen. na malom kriku, budú menšie a tam ukážem Itt van egy naťahaný. kis tőke, de ott van neki Tam budú rugason, veľké fölhúzva strapce. rugason, a másik A oldalon. budú veľké Ott, stavce. ott nagyon nagy Ten bude menej vyfarbený, ale veľké tam budú. 50 na kope. Ale ti ukážem tam. Sok fürt van neki, nagyobb fürtök. Tényleg? Tu... Rugason van neki, ott rajtó. Na, Tam, pri azt starom megnézzük. domu. Persze megnézzük még el. Ten abazúr by sme mohli vidieť. Aj Basanti je pekné. Aha. Basanti. a Santi.
Az is olyas, mint a dinka, nem? Aztán igen, ninka, A Santi. kemény, mint a kő. Szép. Mint a kavicsot. Az szép. Vasanti. Ktorú červenú? Ešte musí sa vyfrábiť. Ale vieš, to dobrá je už. No ja som jedol. De ropogós. Ha? Vasanti. Nekem is. Az abazsúr, az brutál. Az nagyon jó lesz. Len tu je taký spečený trochu, ako vidím. Spieklo mi trochu svetlo. Ale je niekde aj farebný. Minulý rok bol červenší. De muskotás. A bažúr, ale má, to je dvojročný tu. Aj tu má asi červenej farby. Muskotás, nagyon. Még nem olyan édes nála. Nechcem. Už si prejde. Szállj már hasad. Nekem kell, nem azért. Toto je ľolík. Keď prezrie, tak má chuť tej maliny trochu. Ez állítólag malna. Tu má väčšie strapce. Málna ízű. Ľolík. Ez a neve. Veľmi dobre rodí. Na, nézzük meg azért. Lelik. Ez azt hiszem Pavlovszkinak a Pavlovszki. És málna ízű? igen, állítólag. Még nem volt olyan málna íze. Danaja? Egy picit lehet. Danaja? Danaja. Taká broskinka. Meillä on fajta. Én nem? Danaja. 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 Taká broskyňová jemne. Gyú. Mi bogyók. Én ennyien bajacki Tu állítólag. má také väčšie strapce. Uprugy neviem, či jedol. Uprugi. Jedol, či nie? Nie. Vesszőköz hogy lehet hozzájutni? Ako sa dostanú týmto odeskom, takže Stačí mi aj na mail napísať. na mail alebo Alebo telefónne tiež číslo. telefónne Viem potom. číslo, ale z Maďarska neviem, či budeš vedieť. Viem, ja mám. No, Ja mám budeš. Majd megadom neki a eljöhetőségeit. Jó, és akkor majd beleírjuk. Neked is majd beleírjuk, és nyugodtan lehet Na, Môžeme ďalej. keresni. aki szeretne listát Nagyon innen, sokat. majd a Úgyhogy van. Tomin keresztül tud Janótól kérni listát, és a Tomi fogja. Tomi fog segíteni majd a beszerzésbe. Na, itt is van 450 fajta. Parfum, Kis normálne mis odpísanky. To asi jedol. Ez még. To tiež už aj prezreté u mňa. Nekem Ú, de jó! Nekem jó. Mm. Ježiš, parfum, no ten je. Ó, Wolfstork starý, Ez a régi netreba sa Vostok. starať a Ez veľa a régi, strapcov. ez a- Aj veľké strapce. Ez az egyik szülő. Nagyon sok fajtónak, a talizmannak is ez egyik. Ale chrumkavý naozaj dobrý. Nagyon ropogós. No. Vostok. Starý Csak ez Wolfstork, ilyen, ale ilyen rozsdaszínű, de csak Tudom, teljesen má- beérik. aj toto je Az a Wolfstork baj vlastne. neki. Tento tu tiež je De Wolfstork. különben tényleg Tieto Jo. veľké strapce je všetko Wolfstork. Wolfstork. kikarnám megtudhatok. és ő hogy permetezi? To je kraseň. Kraseň, veľa Kraseň. kraseň má také. No. Köszönjük. Nézd már. Mi krasszeny? Kraseň. Olyan minden izé. Nem, de milyen olyan, mint az áfonya. To je taký šťavnatý, toto je Nagyon gurmán. ilyen, Hú, de szép. ilyen leves és... No, zhora, gurmán ranný. Hej. Na ezt. Az jó, a gurmán. Ezt kóstold meg. Mm. Ó, ez volt itt az egyik legjobb. Mm. Vyskúšaj ty. Gurmán rannőjön. Nem csak a Horváth Sanyinál finom, hanem itt is. Ez tényleg brutál jó. Amíg ki ezt figyel, nézd ezt a gáplit. Tiene paradajky. A tu je celkom červený. Hú, mi ez a paradicsom dzsungeli? A červený je tu Grand Prix. Ja, hát itt más színű, igaz. No, a teraz červený Grand Prix, Ja, ez ako má chuť výraznú aj. bebír azért színesedni a Grand Prix. Že ani svetlo Kicsit nepotrebuje nagyobb is. niekedy. Ó, itt milyen állaga van, ezt kóstold meg. Fú, ez nagyon jó. Maga ez az állag, ez a harsogós, ropogós. Az, Ez, Izumlenie. ez az izomlenye. To je taký. Už aj ten pukal trochu, ako vidím. Ale je také mi ez? iné, izumlenie. Trošku už aj pukal, Kicsit ale je sladký. az nagyon ide. Jó, Čorný krystál, ale ten aha dozrieva. fekete kristály. Krystál, ale Azt már nem, az, abból már nem kérek. Krystál. Na už Prima Ukrajiny, ale Aha. to asi jedol už. Tu som nahal špeciálne čierne leto kišmiš. 3 bobulky, lebo predtým i viac. Ale
Je taký zvláštny. Dám aj kolegovi. És fekete nyar. Fekete nyar. Alító. Čierne leto, to je Japonec. De jó. Japonec. Už mi ostala iba jedna, to som pre vás dal. Itt a fürt. Lebo buď mi omrzlo kus a nevyhodilo. Fú, de ez brutál finom. No, Nagyon jó. aj minule som mal také dva, ale vynikajúce, zvláštno chuťou je to. De mi ennek a neve? Čierne leto, kišmiš, És fekete nyar. japonský, Japán. Japán. Új, de finom. Nagyon finom, különleges ízű. Különleges. Olyan nagyon jó citromos. És elég ellenálló. Ellenálló. Belosničku tu mám, čo? No. Belosnyečka, nézd milyen Je szép. krásna, Ó, ako de nagy. Ebből kérjél nekem majd egy veszőt. belosnička. Belosnička. Aha, szép. Belosnička, dáme ochutnať. Či už má tie svoje. Látom, nem nagyon foglalkozik ő is a betegségekkel, mi? Tu je aj senzácia, ale na také veľké bobule, ale ešte není dozrtá. Senzácia. Szenzácia, no milyen bogyója van. Počkaj, čo tu máme ešte? Je aj čorná višňa. To je výborné. Csajnál Isten, Jedli? Jedli upí... mit vegyek fő? Ez ilyen bakművelésnek, fejművelés, minek mondják? Fejművel. Fejművelésnek mondják ezt. Amikor egy oszlophoz kötözöd a hajtásokat, 3 hajtás hagysz. Elég betegek is itt, mert igaz, szerintem itt nem nagyon fut beszélnek jót. Čorná višňa. Ez a cseresznyéző. To je bomba. Tiež. To sú chute také. Mint a Višňa, čerešňa. tiszta cseresznyéza, nem? Čorná višňa. Csónévű. Tam bola. Fekete. Už tam má menej stravcov, lebo sme takto zjedli. Ez nagyon jó. Ez? Ale už sme oďobali aj. Ez az. To itt tornál is. Toto, tieto čierne, hej. Len sme už aj dačo dali dole, aj tam boli. Aj tu boli strapce, len už sa aj dačo musel zjesť. Nagyon finom. Lebo také zvláštne chuťovo tiež. Nagyon jó. Nem, Krásne lesle. nekem még nem terem. Árni. Vysoká odolnosť. Krásne leskle bobule. Odolné. Také zvláštno dozadu chuťou. Mégis állítólag moskotolásnak kellene lenni. Nagyon Oké. muskotás. Dobre. Ez jó? Nem reped, kemény. Nem. Neviem, úspech, kišmiš to mi vyhodilo z malého, že či má už nejakú chuť. Kismis úspech. Úspech, vyskúšať, či má niečo. Ez a tiéd. Alebo ja. Savanyú. Ešte Pizza? si? Ešte nemá. Klubničný asi jedol u teba, čo? Ez Ten je tiež kóstol. dobrý. Az is jó. Tu je klubničný. Čiernejší. Tu je taký krajší. Klubničný. Itt nála a klubnicsni milyen szép. Hát itt csak két kis, Nézd milyen bordós. de nagyobb a bagyó. Ktorú bobulu. Tiszta eperízű. Ez nagyon jó. A vecsi sztápce, a mesőben. Itt még jobb, mint nálad, bocs. Hát igen, csak nem azért. Tu sú väčšinou. Kóstolnom. Koštuj. Veď mám ešte jeden tam strapec veľký. Dupla. A ja mám rád Eperízű. klubničný. Igen. Slava Ukrajiny je toto. Teljesen így be fog érni. Ale toto asi pozná Slava Ukrajiny. Toto hej, nie? Slavu pozná tieto Slava obrovské. Ukrajinat, azt ismered. Azt ismeri. To je obrovská odroda. Poďme pozrieť ešte ten Reliance na druhej strane. Hej, ale ešte ti dám niečo De Reliance-et még megnézzük, Ó, azt a a- láttőkő. Reliance, nézzük meg a jó kis... Veľúr. Je tu taký prezretý. Ma jó beérett. Taký prezretý Ez je. csak úgy a jó, a velúra rendesen beérik. Až taký veľmi prezretý. Ja. Na? To je jedno, ktorá. Tudom, mert nekem nem tehet. Ako ľuďom sa páčil. Jó. Jó lesz hát? Jó. Prezretý. Lorchen, neviem, či má už chuť. To je nová odroda tiež. Lorchen. Lorchen. Tiež iba zakoreňal minulý rok. Ezt a Bücsányi mondta, Lorchen. Lorchen. Azt hiszem, hogy neki ez nagyon Tiež nagy. vyzerá na dobrú odrodu, ktorú vyskúšame túto. Tiež muška by má byť. Ti už dostala chuť, lebo prednedávnom iba začala. Muskotósnak kellene. Muskotál. Odolná veľmi, odroda. Muskotályos. Ivanka zase nemá až takú chuť, ale odolná, no. Kismis Ivanka. Tu je aj Fuji. Fuji má teraz stredne veľké Fuji Minori. Fuji Minori, az finom. No, ale tiež treba tiež dodržať tú šupku, lebo Azt šupka je, ugyanúgy le kell hallani. šupka je horká a zmení to na inú Levesí. chuť.
Meghámozza, így kell szakosan enni. Peste šupky Profi. naozaj ešte. Vegyük le a héját. Sí. Ti už má nejakú chuť. Van íze neki? Van. Megkóstolom én. Fuji Minori. Fűrt vágálta neki. Tinka je tu taká jedna. Po mne chytilo minulý rok, ale pravia, že je vynikajúca. No. Červená, krásne. Dinka. Dinka. Ilyen bogyója van neki dinkának. Pravia, že dobrá. De te is hámozod? Igen. Jó lesz, van belőle. Az nagyon jó. Ott Van neked? Van rajta 2 fürt. Polonez 50. Je to? Polonéz 50. Aha, taký strach. Gyönyörű. Skúste jednu. Mint a kiberlinál ennek. A giberelin ezted meg. Ťažko. Nie, Aha. nerobí. To ja všetko mením každú chvíľu. Veď to nech si Polonéz všimne, že 50. mám to vymenené, že tu iba niektoré sú staré kliky. Úgyhogy ami nem tetszik neki, ha nem be van, vízes és semmi, úgyhogy fogja 2 éveset és kiossa, eladja és teszi a Ja, így egybe kiássa, Így, egybe, eladja eladja. és teszi a másikat. Hát jó jár vele valaki, 2 évesen így megveszi. Testujeme. Bruno, Ez a Bruno. Bruno. celkom zaujímavé, odolné. Čo Taká až nagyon ovocné dostáva chute neskôr, nenormálne, ako dobre. Ropogos. Még nem. Kóstoltunk, hogy Nem. Pamäti nebeskoj sotní. Naozaj tiež môže byť aj v tieni, aj neviem čo, krásne ez is obrovské olyan strapky. fajta, hogy bal árnyékba lehet mindenhol úgy is beéri. Ez tényleg beért. És jó Obrovské plné strapky, nejaké, skoro pukanie, nič nevidím. Nem röpert, Ani pernospora, tu všetko, veľakrát chytí pernospora, toto nie, aj tu je pamätný. A tu je až čierny. Rodí to nem is na nagyon dvoch, fogja a pőrnoszpója, de no, kicsit Nič. megfogta, de odolné, chrumkavé, zvláštnou chuťou, régen toho lenne, ahol vydrží. nagyon is. Íze van No, neki. Hú, de jó. pamäti nebeskoj sotní. Nagyon jó íze van. No kľudne, tie čierne sú stákučné. Naozaj také, nemusí sa starať človek. Tényleg finom. Még egy-két tortost csinálunk belőle. Ja. Takže toto vysadené nemá. veľa. Na ez sokkal finomabb, mint a többi. Princezna Augusta je tiež taká, neskoro mi vyhodila. Maj sa Augusta už hercegnő. keď predlžujú Olyan sa fajta. strapky krásne. Vyskúšame, či má niektorá aj chuť už. A tu je až také veľké bobulové a že je výborná, kamarát ju chváli. Princezna Augusta. Teraz mi vyhodila A barátja nagyon finoman beérik. Úgyhogy Princezna Augusta. Augusta hercegnő. Staršia odroda, ale že odolná a veľké strapky, zvyčne máte a veľké bobule. Aj tu zálistkový srov. Azért nem semmi ezen a kis helyen mit művelni. Barackfák, No, minden. ukážem také zvláštne tam veľké. Szilva, barack, Majd megmutatjuk ott még a másik oldalon van. banán, Mám ploskaté, neviem aké. És van minden laposba, el fog kezdeni. minden van. Úgyhogy nem, mit tudni. Na tessék. Veronika má takú normálnu chuť, ale má taký list ako keby paprať. Hej. Jaj, ez a Papra. Veronika. Ez a Veronika, fajta. Mondja, de nagyon érdekes levél van. ako, list má ako paprať, také. Azt olyan, mint Veronika, parfüm odolné v levelei tieni, vannak. De tényleg, mint a nem is szőlőlevél lenne. Ja, ako paprať. Taká zvláštna. tényleg milyen levele van. Na, akinek nincs helye, az... Tu je ako veľký bananás, Inspiráció. Ja, így is lehet tu je ültetni. obrovský bananás v strapce, ale bananás, neskôršie aj dozrieva, tu bananás. tak nepuká. To nič. Fenn vagyunk már itt. Rozmus asi jedol. Az jó, Áno, arra. tiež. Ez most To je vynikajúce. még. Vynikajúce rozmus. Kihagyni. Čajová rúža. Môžeme vynikať. No tak to je bomba. Ja mám rád rozmus. Hú, de finom. Az aztán Cukríky. Moje. Rozmus. az rózsamuskotár. Nagyon finom. Neviem, Urum, či už má. To je nová odroda Urum. Ez a durva. Urum. Neviem, či má už chuť. Teraz minule zasadená. Urum. Urum, či má niečo už do seba. Ešte musí byť tmavšie trošku. Ale taká Také farebná lenni je. még neki, de Nejako. Nech vyskúša, že či Még je. kell neki érni. sötétebbnek kell lenni. Má ešte trošku, hej, treba. Vanessa, Van. tiež taká kvetinková, to je tiež bezsemenná. Vanessa, ez a füstös Vanessa. Ez a Kismis, Amerika. Amerika, nie? Hú, de jó. Mhm. Vanessa. De Vanessa kismis.
Tento je nejaký kišmiš biely ústojčivý. Kišmiš biely ústojčivý. Som mal taký sladúčky len. Schodzaj ty, aký je. Už teší bez toho. Jasia, kišmiš mal, to máme radi. Jasia máme radi. To je náš milášek tiež. Jedna väčšia bobula, jedna menšia, ale chuť také čerešne. So slivkami by som povedal. Silva, čerešňa, silva. Aj sa zahýna, hej? Menšie sú. Mint a dobovszkinak ilyen. Niektorá sa zahýna, jasia. Už aj jedli sme z vrchu a vidno, že je oďobaná. Nagyon finom. Ez finom. Jasia, hej. Dobre, dám na budúce. Neviem, kde som to... Počkaj, tuto je. Na lassan besötétedik, úgyhogy már elköszönünk. Úgyhogy poďme, Jano, ešte to ukáž nám Hej, to ešte relief. také... To relief ešte pozrieme, megnézzük azt a No kraseň, tu je ten ezt a kraseň. nagyot. Ja. Kraseň, to je Kraseň. kišmiš. Veľké krídlaté, bez... To je taký, ako by som povedal... Ako to Mint povedať? a bodza. Ja, tényleg úgy néz ki, mint a bodza. Mint a bodza. Ešte ti dám Himrod, toto chutilo. Az jó a himród. Mindenkinek ízlik. Himrod je zvláštny chuťovo. A himród az... Má také menšie, ale Takéto maličké? sú aj väčšie, aj menšie. Sú aj väčšie? Také? Hej, Ó, de len finom. tu je v tieni, vidíš? V tieni. Himródnak ilyen túros, rétes íze Brosky van. nie som chcel ukázať tie veľké. To je Ruby Ridge. Janó beindult itt. Megnézi neki. Bajátkokat, hogy megmutatni. Tojódoda. Aha. Aha. Gyú. Milyen? Dyne. Gyú. Dyne. Milyen fajta ez? Ruby Ridge. Ruby Ridge. To ja som naočkúvávam. Ja robím do diviny, hodím semienko a ja robím si. Igen. Ja si robím túto šel. Lebo vinič z rána nemusí mať slnko, tomu povedz. Tak preto mám na tejto strane sadím stromy. Jaj, hogy a szőlőnek nem kell a reggeli fény, csak délután. A po obede, Aha. takže stromy sú okolo. Ilyen hullott. Tam buchlo. Jó. Na. Aha. Ruby Ridge a to Nagyon szuper, ami itt van. Fajcidris, to je tiež chutné, vravia. Fajcidris. Fajcidris. Nem kell, no. Nem kell. Dobrý, chutný, Jo. veľmi. Tényleg jó. Preto ti dám teraz už iba koštovky, ty. Nagyon finom. Lepší soperník, mám tam iba 2 bobule. Neviem, či chcel chutnať soperník. Csak pedig Tu mi hodil. Kóstoltam már persze. Soperník. Igen, az is ilyen. Soperník. Nahal som tu 2 bobule pre vás. Aha. Soperník. Az is Miért muskotályos. Darja? Čo to je, Darja? Jaj, bažena. Teraz má krásne bobule. Szopernyik, jó. Baženu asi pozná. Ezek a bazsena. Tá je dobrá tento rok. Bo som nahal menej. Jó. Krásne bobule. A celkom do rachu. To je ten väčšiu mohol Eléggé vyskúšať. besalododott neki. Soperník pre teba. Elég jó a bazsena. Szuper egyik nézd. Az jó, előbb kóstoltam. Kóstolom meg? De mehetünk WC-re. Van ültetve, nekem is. Van. Sverchárne Bordeaux, muška. Sverchárne Bordeaux, tiež výborné, zaujímavé. Bordó. Sverchárne Bordeaux. Milyen jó ropogós. Zopár má tam, bo tie sme ho jedli, dobrý bol. Dolvad a héja. Tamto. Sverchárne Bordeaux. Igaz, jó fogom. Német, nem. Igen. Je do u teba izumský muškáš? Izumský. Izumský muszkat. Izumský? Kóstoltam már. Csernyik. Menej strapcov má ešte výraznejšie chute. Cser. Iba dve strapce, na tom. Ez a Csernyikov a izumszki muszkat, az... Na. Na itt már jobb, mint nálad. Jobb, mondja? No ja mám menšie kryty. Vanília. No. Ha, teljesen most, mint a Jupiter, az biztos. Azt hittem, hogy olyan lesz az a Allianz? Jupiter, de Nem, más, mint a Jupiter. Alden. Vynikajúce. Stará odroda Alden. Alden? Alden. Alden. Szerintem a régi fajta még nem is hallottam róla. Čierne bobule. Exotika tiež. Dlho vydrží nakoniec. Ešte zvyšuje chute. De fiam. Ešte to zvyšuje chute časom. Van egy kis To héja. je Jó vastag Alden. színe van, de Jó.
Nie, samorod. Kötni a héjat. Väčšie bobule má, keď je menej, také sú väčšie. Keď je menej strapcov. Olyan nagy bugyú. Igen, hogy kevés. Fürtöt kell adni, akkor nagyokat. A zvyšuje chuť. Mária, neviem, Šeníková. Nás. Mária? Mária. Mária Šeníková. Szerintem most pénisztalnak itt van. Hú, de finom. Különleges muskutályos. Citrusos íze van. Brian muškat asi ešte nebude. Ešte nie je Brian muškat. Ten je vynikajúci Brian muškat. Dostáva také medové chute. Nagyon jó. Erős viszkotalja. Ilyen mézbeütéssel. Tu napríklad Nézd, még ott is van neki szőlő fönn. Jahoda Ázia. Tiež som myslel, že raz bude rodiť. Prvé boli velikánske, Ázia. Első Taký vagyok. nový Nagyon obrad. nagyok voltak. Mi ez? Ázsia. Ázia. Ázsia fajta, Veľké ja, sú ez a najprv nagyon také jó. valcovité, také. A teraz druhá úroda. Az első ilyen hengesek, az első. Ugyanilyen Ázsia. csak nagyba. Ez szőlő? Nem, ez eper. Ja. Tehát minden. Teraz, no, ale to by malo raz rodiť, viac rodí. Ale Hú, de finom. prvé sú také veľké. Azt hittem, ez Ja szőlő. tu mám viac odrov, taký zvláštny. Olyan állaga volt, mint a szőlőn. És ez honnan vette ezt a palántát? De honnan vette ezt a fajt? Ja, ez. Elérszett, Ha elé ezt megnézzük, aztán elköszönünk itt. Ma van fény is. Éjszakai videó még úgyse volt. Tessék! Jó, itt a Reliance neki. Tak, tam hore. Z jedného koreňa. Úgy látszik itt. keverve. To môže robiť s tou De finom. toľko, že aj tam hore ide srapce. Ide van. Má okolo 4-5 rokov to. A už tu behajú tieto. Na köszönjük, hogy megmutatta. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Figy ešte môžem dať, ne? Köszönjük. To talianské. Még függő van itt.